Evangéliumának olvasása. Dicsőség néked, Uram! Figyelmezzünk! Mondd az Úr, aki nincs velem, ellenem vagyon, és aki nem gyűjt velem, szétszór. Azért mondom nektek, minden bűn és káromlás megbocsátatik az embereknek, de a lélek elleni káromlás nem bocsátatik meg. És ha valaki az emberfia ellen szól, megbocsátatik neki, de ki a Szentlélek ellen szól, nem bocsátatik meg neki sem a világon, sem a jövendő. Vagy tenyészetek jó fát, azon jó gyümölcsöt, vagy tenyészetek rossz fát, és azon rossz gyümölcsöt, mivel hogy a fa gyümölcséről ismertetik meg. Mifelák fajzati, hogyan szólhatok jókat, holott gonoszok vagytok, mert a szája szép bőségéből szól. A jó ember a jó kincsből jókat hoz elő, és a gonosz ember a gonosz kincsből gonoszokat hoz elő. Mondom pedig nektek, hogy minden hivalkodó igéről, melyet szólnak az emberek, számot adnak ítélet napján, mert a te igéidből fogsz igazoltatni, a te igéidből kárhoztatni. Dicsőség néked, Uram! Mirőn a magasságbeli összezavarta a nyelveket, akkor szétszórta a nemzeteket. Mirőn pedig a tüzes nyelveket osztotta szét, mindenkit egyesülésre hívott, hogy összhangzólag dicsőítsük a legszentebb lelket. Bölcsesség, igaz hívők, hallgassuk a Szent Evangéliumot, Szent Márk Evangéliumának olvasása. Dicsőség néked, Uram! Figyelmezzünk! Mondd az Úr tanítványainak, vigyázzatok magatokra, mert elárulnak titeket a gyülekezetekben és a zsinagógában meg fogtok veretni, és a helytartók és királyuk elé állítatni éretten, bizonyságul ő neki. Minden nemzeteknél szükség előbb az evangéliumnak hirdettetni, és mikor hurcolnak titeket kézbe adván, eleve ne gondoljatok, mit szóljatok, hanem ami azon órában adatik nektek, azt mondjátok, mert nem ti vagytok a szólók, hanem a Szentlélek. Elárulja pedig testvér testvérét halálra, és az atyafiát s a gyermekek szülőik ellen támadnak, és halálra viszik őket. És gyűlöletesek lesztek mindezeknél az én nevemért, aki pedig mindvégig kitart, az üdvözül. Dicsőség néked, Uram! Magasztald, magasztald, én lelkem, az Atyától és Fiútól származó szent lelket magasztald, magasztald, én lelkem, a három szemében létező egy istenséget. Bölcsesség, igaz hívők, hallgassuk a Szent Evangéliumot,
Szent Lukács evangéliumának olvasása. Dicsőség néked, Uram! Mondd az Úr tanítványainak, kérjetek és adatik nektek, keressetek és találtok, szörgessetek és megnyitatik nektek. Minden, aki kér, nyer, aki keres, találsz, az őrgetőnek megnyitatik. Kicsoda kér pedig közületek kenyeret adjátok, vajon követ ad-e neki? Avagy halat, vajon hal helyett kígyót ad-e neki? Vagy ha tojást kér, skorpiót nyújt-e neki? Ha azért ti holott rosszak vagytok, jó adományokat tudtok adni fiaitokra, mennyivel inkább a ti atyátok, mennyből jó lelket ad, a szíves érőkre. Dicsőség néked, Uram! A kezdet nélküli atyát, a vele egy kezdet nélküli fiút, és az együttesen örök életű szent lelket, mint egy istenséget kerubok módjára dicsőítjük. Szent, szent, szent vagy háromságban dicsért, egy Istenünk, könyörülj rajtunk. Bölcsesség, igaz hívők, hallgassuk a Szent Evangéliumot, Szent János evangéliumának olvasása. Dicsőség néked, Uram! Mondd az Úr tanítványainak, eljön az óra, hogy mindaz, ki megölt titeket, szolgálatot vél tenni Istennek. Ezeket cselekszik nektek, mert nem ismerik az atyát, sem engemet. Ezeket szólottam nektek, hogy mikor eljön az óra, azokról megemlékezzetek, hogy én megmondottam nektek. Ezeket pedig nektek kezdetben nem mondtam, mivel hogy veletek valék, de most én már ahhoz megyek, ki engem küldött, és senki közületek nem kérdi tőlem, hová még, hanem mivel ezeket szólottam nektek, szomorúság tölti be szíveiteket. De igazságot mondok nektek, hasznosabb nektek, hogy én elmenjek, mert ha el nem megyek, a vigasztaló nem jön el hozzátok, ha pedig elmegyek, elküldöm őt hozzátok. Ti mikor eljövend, megfeddi a világot a bűnről, az igazságról és az ítéletről. A bűnről ugyan, mert nem hittek én bennem, az igazságról pedig, mert az atyához megyek, és már nem láttok engem. Az ítéletről pedig, mert a világ fejedelme már megítéltetek. Még sokat kellene nektek mondanom, de most el nem viselhetitek. Mikor pedig eljön az igazságnak lelke, megtanít titeket minden igazságra, mert nem szól ő magától, hanem amiket hall, azokat mondja, a jövendőket hirdeti nektek. Ő engem megdicsőít, mert enyémből veszi, és hirdeti nektek. Dicsőség néked, Uram! Magasztald én lelkem a három személyben létező egy istenséget. Dicsőség neked, Krisztus Istenünk, ami reménységünk, dicsőség néked. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké, ámen. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, adj áldást, Uram! Oltalmad alá sietnek, Szűz Mária híveid, a benned bízó szíveknek, ne vesd meg kéréseit,
Szűz Mária, édesanyánk, menj